Egy indián legenda szerint a nagy szellem 33 különös ábrát, törzsi néven Pikitit rejtett el a Földön. Ezek együtt a bolygónk jövőjével kapcsolatos fontos üzenetet hordoznak. Az összes ábrát még senkinek sem sikerült megpillantani. Ám van egy megszállott kutató, aki már nagyon közel jár a nagy szellem üzenetének megfejtéséhez. Az utak monszun idején gyakorlatilag megszűnnek létezni. Ma reggel, amikor elindultunk, a terepjárunk oldaláig érő áradat állta utunkat. Először reménytelennek láttuk a helyzetet, azt hittük, több napig kell várnunk az apadásra. Aztán szerencsénkre jöttek olyan teherautók és terepjárók, amik monszun idején is közlekedni tudtak ezeken a nehéz útszakaszokon. Látva a sikeres átkelésüket, összeszedtük minden bátorságunkat, és elindultunk. A nagy esőzések a magashegységben vagy a hóolvadás óriási kőtömböket képes elmozgatni, háztömb nagyságú kőtömböket. Még jó, hogy nem sodort nektek ekkora köveket az ár. Mázlink volt, egyszerűen csak ennyi. Általában jellemzi a hegyeket az, hogy hihetetlen gyorsan meg tud változni az időjárás, és még az éjszaka és a nappal között is óriási például a hőkülönbség. Tehát voltam például egy olyan sátorhelyen, olyan 5200 méter magasságban, hogy éjszaka -20 fok volt, nappal +30 fok, és egy szál pólóba lehetett közlekedni. A vizet például ott úgy tudtuk előteremteni, hogy a gleccsernek a jege, amelyik ott ment el mellettünk, olvadt. Oda tartottuk a kulacsot, megtelt az olvadékvízzel. Igen ám, de hogy este fagyni kezdett, a jégolvadás megszűnt, a mi vízcsapunk, képzeletbeli vízcsapunk bezáródott, és attól kezdve már csak úgy tudtunk vizet nyerni, hogyha a havat vagy a jeget felolvasztottuk ilyen kis bunzenégőkkel. És a Himalájában nem találtál Pikitit? Hát pont Pikitit nem, bár sok nagyon szép színes imazászlót láttam a magas hegyekben, de viszont egyszer a Magas-Tátrában láttam egy ilyen ködbevesző hegycsúcsot, a felső rész az teljesen ködbe volt, de mintha egy ábra részlete rajzolódott ki. Hát én úgy sejtem, úgy gondolom, meg kéne keresni, nem? Megkeressük? Na! Két profi hegymászót látom, még köteletek is van, hogy már csak a vegviszír kell, hogy eljuttassalak titeket a Magas-Tátrába. Hé, hegyi gyerekek, tudjátok, milyen magasan vagytok? 2000 méteren. Pontosan. És azt is tudjátok, hogy nem csak, hogy leereszkedni lehet a hegyekről, hanem a hegyeket is le lehet ereszteni. Megmutatom nektek. Szóval ott van a Mátra, Magyarország legmagasabb hegysége. Aztán a Magas-Tátra, ha éppen vagytok, az ugye a Kárpátoknak a legmagasabb hegysége. Ha elmentek Afrikába, ott van a Kilimandzsáró, majdnem 6 kilométer. Elmentek Dél-Amerikába, az Andokba, ott van az összes amerikai kontinens legmagasabb csúcsa, majdnem súrolja a 7 kilométert. És végül ott van az uralkodó, a Monteverest, a Himalája legmagasabb csúcsa, amelyik 8848 méter magas. Na, láttok valahol sas szemeitekkel egy piramis alakú csúcsot? Az, ott, minthogyha valami piramisra hasonlítana. Látom a Pikitit. Na, akkor egy magashegyi fotó a Pikitiről. Oké. Megvan a Pikiti.